Tojásfehérje vizsgálata. A kémcsövekbe teszünk egy-egy ujjnyi tojásfehérje oldatot. Az első kémcsőben lévő tojásfehérje oldathoz sósavat teszünk. Az utolsó kémcsőben lévő tojásfehérjét kontrollként használjuk. Megfigyelhetjük a fehérje kicsapódását savak hatására. A második kémcsőben lévő tojásfehérje oldathoz tömény rézszulfát oldatot adunk. Kontrollkémcsövet használva ebben az esetben is megfigyelhetjük a fehérje kicsapódását. A harmadik kémcső tartalmához tömény nátriumklorid oldatot adunk. Kontrollkémcsővel összehasonlítva megfigyelhetjük ez esetben is a fehérje kicsapódását. A negyedik kémcső tojásfehérje oldat tartalmához tömény etilalkoholt adunk. Kontrollkémcsövet használva ez esetben is megfigyelhetjük a fehérje kicsapódását. Az utolsó kémcső tartalmát láng felett melegítjük. A fehérje ebben az esetben is kicsapódik. A fehérjék kicsapódását koagulációnak nevezzük. A sav, a rézszulfát és a melegítés hatására a koaguláció irreverzibilis, még a só és az etilalkohol hatására a koaguláció lehet reverzibilis.